20 év után már érdemes visszanézni. Nem csak az az érdekes, hogy milyen hamar eltelt ez az idő, vagy mennyire úgy tűnik, hogy észrevétlenül történt meg annyi minden, hanem az is, hogy már nagyon nehéz tisztán látni, hogy hogyan is volt, miért is volt, egyáltalán mi volt. Magam 17 éve kerültem az alapítványhoz, egy egész másik világból. Szociális munkásként, majd kutatóként cigány családok, cigány gyerekek esélyeit igyekeztem előmozdítani. Akkor ez már körülbelül 20 évig zajlott. Aztán ennek hirtelen vége lett. Váratlanul ért a lehetőség, őszintén szóval nem is vettem komolyan. Nem tudtam, hogy mi ez. Disznókról, krumplikról, uborkáról szólt a dolog, arról, hogy emberek összejönnek, megbeszélik, hogy hogyan legyen, összerakják, kiszámolják, megtervezik, és majd mi eldöntjük, hogy lehet, nem lehet, mennyire tagsáljuk, valóban megoldható ez, mennyi pénzt várjunk vissza, mennyi idő alatt. Meg kell mondjam, furcsa volt. 93-ban vagyunk. Nem tudtam, hogy én hogy érthetnék ehhez. Akkoriban sok amerikai kutató járt erre, és kérdezték, hogy hogyan állunk a harmadik szektorral. Fogalmam sem volt, hogy mi az a harmadik szektor. Szó volt fenntartható fejlődésről, autonóm közösségek erősödésről, civil társadalomról, ezek mind nem voltak benne a szótáramban. Nekem és munkatársaimnak egy új nyelvet kellett tanulnunk. Megszoknunk, hogy itt most már nem emberekben és családokban gondolkozunk, hanem civil szervezetekben. Valószínűleg a másik oldalon is ezt kellett megszokni. Az emberek, akiknek eddig csodáltam és irigyeltem a szuverenitását, akik a számomra leglehetetlenebb körülmények között is önmaguk maradtak, most, mintha a szemem előtt léptek volna át egy modernitásba. Elnökökkel, alelnökökkel, titkárokkal, tagsággal találkoztam, gyűléseken jártam. Ők meg fordultak az alapítványhoz, hogy támogassa őket abban, hogy ilyen-olyan gazdasági tevékenységbe kezdjenek. Meg kell mondjam, nagyon idegen világ volt, nehezen megmagyarázható, és nem is igazán hittem benne. Abban különösen nem, amit a filmünk egyik szereplője ki is emelt, hogy a maga kötelezően demokratikus, átlátható működésével egy civil szervezet képes lesz bármifajta gazdasági sikert elérni. Jó lenne tudni, hogy mi történt. Jó lenne tudni, hogyan történt, de ennyi idő után már különösen nehéz a sokféle magyarázat közül a pár igazán alkalmasat megtalálni. De akkor minden esetre úgy tűnt, hogy sikerült. Elképzelték, elgondolták, oda mentünk, törtük együtt a fejünket, mi kell még, honnan lesz, hogyan lesz? Akkor még az alapítványban azt gondoltuk, hogy nekünk nem kell érteni magához a dologhoz, amiről szó van, csak kérdezni kell tudni, azt viszont könyörtelenül. Hát én biztos nem értettem hozzá. De előbb-utóbb mégiscsak megszülettek a dolgok. Volt, hogy 80 ember kapált, lett is uborgat, néha túl sok is. De volt ünnep, büszkeség. Örült az alapítvány, örültek az emberek, tátotta a száját a falu. Olykor még bevétel is volt, visszafizetés is történt. Amiről azt gondoltam, hogy fából vaskarika, mégiscsak megtörtént, és sikerült. Persze nyilvánvaló, hogy sok kudarcunk volt. Sikernek vért dolgok váltak egy pár év múlva kudarcossá. Volt, ami akkor kudarcnak látszott, ezek közül néhányról jó pár év múlva kiderült, hogy egyáltalán nem voltak kudarcok, csak várni kellett, amíg megérnek. Hagyni kellett, hogy elteljen egy kis idő, megemésztődjön a tapasztalat, és beérjük. De közben, ahogy tanultunk a saját kudarcainkból, finomodtak a módszereink. Egyre több olyan helyi terv született, ami egyértelműen megvalósítható volt. Rájöttünk, hogy gyutacspénzt adni, az elinduláshoz segíteni valamit általában nem elég. Ha csökkenő mértékben is, de folyamatosan kell támogatni, képezni, hogy egy eredmény fenntartható legyen. Jó arcokat, kiváló embereket ismertünk meg, akik kitartó, komoly munkára voltak képesek. És mi tényleg rugalmasak voltunk, ha valami nem úgy alakult, ahogy számítottunk rá, újra lehetett tárgyalni minden szerződést. A következő szkepszis a képzésekkel kapcsolatban merült fel bennem. De ma már nagyon sajnálom, hogy az első híres úgynevezett provokátor képzőkön nem voltam ott. De talán vannak lesznek itt olyan ismerőseink, akik erre is emlékeznek. Ott voltam viszont a vezetőképzőkön, és nagyon jó emlékeim vannak. Igen jó, igen érdekes beszélgetéseink voltak. Nem tudom, hogy képzésnek valóban jók voltak-e, de együttlétnek, beszélgetésnek mindenképpen. Közös gondolkodás, közös tervezés, azt hiszem egyikünkből sem múltak el nyomtalanul.
és mert a civil társadalmat, mint a pártpolitizálás ellenpontját tételeztük, sokat csalódtunk is, amikor azok az emberek, akikről azt gondoltuk, hogy a helyi szintéren fogják izmosítani a demokráciát, úgy gondolták, politikusként jobban meg tudják valósítani, amit akarnak. Aztán beláttuk, hogy ez elkerülhetetlen. Mint ahogy az is elkerülhetetlen volt, hogy egy-egy szervezeti vezető egy idő után inkább a saját gazdaságának a sikerét tartotta szem előtt, egyéni vállalkozóként lett sikeres. Nagyon hamar itt volt a 10 éves évforduló. Konferenciát szerveztünk, számomra talán ez volt tényleg az aranykor. A 90-es évek Tétova vezetői helyett, akik figyelték, hogy máshol mi válik be, vagy próbálták visszaállítani a saját elveszett paradicsomukat, a TSZ-t, az állami gazdaságot, a háztáit, igazi sikeres gazdálkodók adtak elő, akik aztán más és másban sikeres roma gazdálkodókkal megvitatták, hogy mit és hogyan. Akkor sem hittük, hogy ez egyedül az alapítványnak köszönhető, de örültünk, hogy vannak, örültünk, hogy közünk van hozzájuk, és örültünk, hogy lehetőségünk van megmutatni, bemutatni őket a világnak. Eddigre már kész volt a többszintes program elképzelésünk, az elején konyhakerttel, közösséggel gazdálkodással, majd az abból annak a talaján kinövő egyéni gazdálkodóval. Úgy képzeltük, hogy az adomány és kölcsön egyre magasabb kölcsönarányjal, ahogy a vállalkozás egyre nagyobb nyereséggel kecsegte. Aztán aki már annyira jó, hogy a saját lábán is megáll valami saját vállalkozással, a közösbe fizeti vissza majd a részét, és így a közös gazdaság is tovább gyarapott. Addigra azonban elfogytak a stabil támogatóink, nem volt lehetőség kis összegű támogatásosztásra, csak nagy, tovább nem osztható forrásokhoz fértünk hozzá. Egy idő múltán az is világossá vált, hogy még a teljes magyar lakosság elmozdult a mélypontról, a sok elvesztett munkájából valamennyi pótlódott, az emberek általában újra gyarapodni kezdtek, a cigányok még mindig állás munkanélkül maradtak. Szilárdult a szociális támogatási rendszer is, és már nem csak a vállalkozás volt az egyetlen lehetőség. Az emberek elfáradtak, munkahelyre vágytak, nem kockázatos vállalkozásra. Tehát több okból szükségszerű volt tehát, hogy abba hagytuk a kis helyi programok támogatását. Bár ma is azt gondoljuk, hogy csak így lehet megtanulni, csak kicsiben lehet elkezdeni a közös tervezés gondolkozást, a mai szóval a projekt gondolkozást. De ma már nem biztos, hogy gazdasági termelő programokkal próbálkoznánk, ha lehetne. Talán lehetne szolgáltatásokban gondolkodni, akár szociális szolgáltatásokban is, vagy bármilyen is helyi probléma megoldásában. Most, hogy erre az alkalommal készültem, megtaláltam Bíró András egy 91-es interjúját, amiben elmondja, hogy az az alapítvány célja, hogy működőképes modelleket állítson föl, próbáljon ki, mutasson be, ezzel kísérelve meg a társadalmi változások előidézését. Hát végül is ezt csináljuk ma is, csak az eszközök mások. Annak idején azt írtuk le, hogy az alapítvány a szegénység terjedését kívánja megakadályozni, ma inkább azt mondjuk, minden olyasmivel szívesen foglalkozunk, ami a munkaerőpiaci helyzetet javítja. És hangsúlyozottan használjuk az integráció szót, mert abban hiszünk, hogy csak együtt lehet, csak együtt szabad. Pár mondatban összefoglalva a 20 évet, lássuk, honnan hová jutottunk. A jövedelem generáló támogatások tapasztalati alapján ma már a helyi gazdaság és közösségfejlesztési programok lehetőségeit vizsgáljuk. A régi kamatmentes hitel nyújtásából kialakult a mikrofinanszírozással való foglalkozás. A kisadományi programokból már a nagy nemzetközi szervezetek által működtetett adományi programok lebonyolításában széles körben használt szakértelemre tettünk szert. A mikrofinanszírozás témakörével való foglalkozás és a képzés önfoglalkoztatás a helyi igények felméréséből való kiindulás gyakorlata egyenesen vezetett ahhoz a lakhatási programhoz, amelyben megtakarítás, pénzügyi képzés, hitel és saját munka hozza létre az alacsony jövedelmű roma emberek lakásfelújítási programját. A 90-es évek elején az akkori roma vezetők középgenerációjának nyújtottunk képzéseket. Mára a PAKIV egy hosszú ideje működő önálló nemzetközi program, amely elsősorban roma fiatalok képzését, hálózatépítését szolgálja.